Tisztelettel köszöntöm a nézőket, jó napot kívánok! A romániai volt az Európai Unió hetedik legnagyobb mezőgazdasága 2021-ben. A hazai ágazat 21 milliárd eurót termelt meg az Uniós Statisztikai Hivatal szerint. Ez az Európai Unió mezőgazdasági termelésének a 4,6%-a. Ezek a tavalyi adatok az idei összesítésekre még várni kell, de minden bizonnyal a 2022-es esztendő az asszály miatt alulmarad majd a 2021-eshez viszonyítva. Mai meghívottam dr. Nyárádi István agrármérnök, a Szapiencia Erdélyi Magyar Tudományegyetem egyetemi előadó tanára. Tisztelettel köszöntöm, jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Köszönöm a meghívást és üdvözlöm a műsornak a nézőit. A tavalyi adatok, amiket idéztem a bevezetőben, érezték a gazdák tavaly ezt a jó évet? Volt, akinek eladni a termést, jó árat kaptak érte, jutott-e idénre beruházásokra? Bár a piac elvei azt mondják, hogy amikor jó a termés, akkor alacsony az ár. Így volt Igen, ez? Gazdasági szempontból a gyakorló termesztők valóban a múlt évben a viszonylag jó termések mellett egy kedvező értékesítési feltételt is úgymond meglepetésszerűen észleltek, hiszen hogyha az az előtti periódusokra gondolok, akkor egy jelentősebb felvásárlási árnövekedés volt érezhető, és ez úgymond ilyen esetben akkor a jövedelmek nagyobbak, tehát tartalékolni lehet, beruházásokra lehet gondolni. Na de a tavalyi viszonylag jobb termések és jobb értékesítés után az idén egy sokkal költségesebb beszerzést, befektetést, még egy asszály sújtás is követte, tehát az idéni eredmények jóval szerényebbek lesznek a gazdasági mutatók, mint az előző évben. Ilyenkor szükséges, vagy szükséges lenne az állami beavatkozás a mezőgazdaság javára, hiszen akár, hogyha azt mondjuk, bár ez az idén sajnos nem tevődik fel, de tavaly azért az állam felvásárolhatta volna a gazdáktól ezeket a fölösleges, nem fölösleges, hanem a gazda számára fölösleges termést. Hogyan tud az állam beavatkozni ilyenkor? Most meg a másik oldal van, ugye, amikor nem a legjobb a termés. Igen, én azt látom így az utóbbi években, az én személyes tapasztalatom az, hogy az állami apparátusnak ez a típusú feladatvállalása, amiről az előbb konkrét említés került, tehát hogy ő egy aktív piaci szereplő lehetne, egy egyensúlyi pillér, ezzel az állam tudtommal vagy érezhetően nem él. Ennek a hozadékát viszont az államon kívüli, mondjam úgy, nagyobb fölvásárlók nevezhetem üzéreknek is, mert ez egy nagy tételbe történő üzérkedés, amikor valamit megveszel egy adott áron, és nagyon rövid idő alatt, annyi, hogy te hozzáadnál egy valós értéket, jóval drágabban eladod, ezeknek kedvez ez a konjunktúra. Én az államnak ezt a típusú gazda szellemét nem érzem, hogy ő a pluszokat úgymond fölhalmozza, és avval kontinentális egyezmények alapján, tehát régebb is igaz, afrikai piacaink voltak, ázsiai piacaink voltak, tehát lehetne ezeket értékesíteni, és akkor úgymond az állam lenne az a közhasznú szervezet, aki ezt valamilyen módon méltányosan abban az egész rendszerben, ahol termesztő van, inputanyagforgalmazó van, stb., ebben a rendszerben lehetne egy ilyennel egy egyensúlyi pólus, mert valamilyen szinten az állam az egy valamilyen nagyon képlékeny dolog, tehát az állam emberkékből áll, a mindennapi tevékenységek adják az államnak az erejét, de ott, hogyha egy kicsivel jobb koordináció lenne, akkor szerintem tetemes közhaszon javára tetemes értékeket lehetne kötni, felül piacra engedni, tehát ezekkel komolyan lehetne befolyásolni, úgymond ezt a rendszert érő kedvezőtlen, mert én mindig azt mondtam, hogy egy ilyen rendszerben nyilvánvalóan ott van az input anyagforgalmazó, ott van ennek a felhasználója, a termesztő, ott van a feldolgozó, ott van a kereskedő, és úgy van a lojális, hogyha ezek között van egy harmonikus kapcsolat, és egy befektetésekhez, a befektetett munkához, a hozzáadott értékhez megfelelő
részesedés, mert a végtermék, ami ennek a láncolatnak a végén keletkezik, azt megveszik, és akkor onnan vissza kéne osztódjon a jövedelem arányosan, de hát ez sajnos nem így történik. Miért nem versenyképesek még itthon sem a hazai termelt, az itthon termelt termékek? Miért veszünk olcsóbban lengyel krumplit vajon, mint gyergyóit vagy csíkszeredait? Igen, hát ennek a magyarázata az, hogy annak ellenére, hogy adottságaink vannak, tehát volna, ahol mezőgazdasági termelést folytatni, ha ebben a szabad piacban, amiben legalább egy Európai Uniós gazdatársadalom van, mi azért, ami a hatékonyságunkat illeti, és a hatékonyság sok mindenből adódik. A képzettség, a műszaki háttér, a beruházó képesség, igaz, a tőke készletünk, ebbe sajnos óriási lemaradásunk van, és ehhez még hozzáadódik az a koherens állami kormányszintű koordináció, amivel lehetne egy olyan összehangolás, tehát az a karmester hiányzik, aki tudja, hogy mikor a brácsás, mikor a fúvós, mikor a bőgős kéne közbelépjen, és nagyobb hangsúlyt fektetni arra az akkordra, arra a hangra. Tehát ez nincs meg, és sajnos, hogy ebben a versenyhelyzetben mi hatékonytalanok vagyunk. Adottságunk van, viszont az, ahogyan ezt kihasználjuk, az még messze lemarad a versenytársainkhoz képest. Igen, bár ugye az Európai Uniónak az egyik célja az a kohéziós politikának, hogy a gazdaságilag vagy akármilyen szempontból elmaradott területeket felzárkóztassák a fejlettebb területekhez. Most már az elmúlt 15 évben hogyan gondolja, a mezőgazdaság terén csökkent ez a különbség mondjuk egy francia gazdatársadalom és a román gazdatársadalom között, vagy ellenkezőleg még nőhetett is, hiszen láthatjuk, hogy akár a területalapú támogatásoknál, vagy mindenféle Európai Uniós támogatásoknál azért van egyfajta differenciálódás. Tehát a nagy nyugati országoknak, például a mezőgazdászai azért nagyobb támogatásban részesülnek, mint a romániai, mint a kelet-európai, az újonnan csatlakozott államok esetében, holott ez ugye az unió elvei szerint fordítva kellene, hogy legyen azért, hogy a szegényebb régiók felzárkozzanak a gazdagabbakhoz. Az én személyes véleményem az, hogy a különbségek azok tompultak, de sajnos a különbségek még mindig nagyon nagyok. Most lehet, hogy egy picit durva, hogyha azt mondom, ég és föld, de ami a hatékonyság, ha hatékonyságban mérnénk ezt a különbséget, akkor még mindig óriási különbségek vannak. Sokat fejlődött a hazai mezőgazdasági ágazat, sokat zárkozott az uniós átlaghoz, de a különbségek egy németországi mezőgazdasági termelő, egy olaszországi, egy francia és egy romániai mezőgazdasági termelő között óriásiak. Hogyha átlagosan gondolkozunk. Persze itt is vannak pozitív példák, versenyképes példák, de hogyha az átlagát vesszük, amiben benne vannak a kevésbé jók, a gyengék, a közepesek, akkor ebben messze le vagyunk még mindig maradva. Most az a kérdés, hogy ezek a versenyképes hazai gazdaságok milyen tulajdonban vannak? Ezek hazai tulajdonban vajon, vagy éppen olasz vagy francia tulajdonban vannak, és kihasználják, ahogy ön mondotta, az itteni adottságokat, hiszen itt még a termőföld annyira nincs kizsigerelve, mint teszem azt Németországban, és hát itt azért lenne mezőgazdasági potenciál. Határozottan van mezőgazdasági potenciál, és tény az, hogy egy adott szempontból azt mondanám, hogy sajnos, hogy az itteni termőhelyi adottságokat nem itt lakó, történelmi gyökerekkel rendelkező gazdarétek használják ki minden esetben. Na most ennek a konkrét számait nagyon nehéz földeríteni, mert ezek burkoltan is szerepelhetnek, de azt látjuk, hogy a bánság területén, az ország déli részén több tízezer hektáros gazdák vannak, amelyek nem hazai tulajdonok. A mi környékünkön, a Marosvásárhely térségében is vannak olyan úgymond bérlők, akik 200-300 hektáron dolgoznak, és francia vagy más érdekeltségűek. És ez azért bántó és sajnálatos, mert ez valamilyen módon a mi képtelenségünket is mutatja, hogy
mi nem tudtunk ezzel az adottsággal élni, és eljön más, és megmutatja, hogy lehet, természetesen az ezzel járó jövedelmet is kisöpli nagyon szépen ebből az országból, mert ő oda fogja vinni a tőkét, ahol az anyavállalat, ahol az ő hovatartozása köti. Akkor gyakorlatilag ez a felzárkózás is nem a saját energiánknak köszönhető, hanem az, amit modernizálódott, azokat nagyjából külföldiek hajtották. Ha ezt a szegmenst beleveszem, akkor azt kell mondjam, hogy milyen mértékben azt nem tudom, de azt, hogy ez is hozzájárult, hiszen az, aki eljön ide, egy francia, egy arab, mert ilyen példa is van, ott van a Braillai nagysziget döntő részét, több mint 50 ezer hektárt, egy multinacionális, tehát egy arab tulajdonú, de az egész föld bolygón tevékenykedő, mezőgazdasági beruházásokat végző cég tevékenykedik, és nyilvánvaló nagyon korszerű technológiát, tehát ők biztos, hogy ezeket a különbségeket csökkentették. Most, hogy ők milyen mértékben vannak jelen, erre konkrét számokat nem tudok mondani, azért, mert említettem, hogy ez sokszor burkoltan szerepel. De most, ha kitekintünk a világra, valamelyest fel tudja venni majd a mezőgazdaság, vajon a versenyt az igényekkel, a minap jelentették be, hogy immáron 8 milliárdan lakjuk ezt a földet az Egyesült Nemzetek Szervezete számításai szerint, ami hát egy kicsit, hogy is mondjam, megterhelő a föld számára, kiváltképpen az élelem tekintetében. Vajon a mezőgazdaság meg fog tudni felelni ezeknek az elvárásoknak az élelmezés terén? Én valamikor olvastam olyan tanulmányt, ahol a földbolygó jelenlegi kapacitása az akkori számítások szerint, amelyek az akkori technológiára alapoztak, valahol 35 milliárd embernek biztosíthatott ez a földbolygó élhető körülményt. Ebben benne volt a mezőgazdasági termékekkel való ellátás. Tehát én úgy gondolom, hogy igen. Na most az, hogy igen, az nem csak Marosvásárhely térségét, Párizst, New Yorkot, hanem kell jelentse Katmandut, Bangladest, Jáva szigetét, stb. És hogyha ilyen szinten gondolkozunk, akkor nagy bajok vannak. Hát hogyha most megnézzük adott afrikai országban, jelen pillanatban, az adásunk pillanatában, egy embernek a havi keresete pár napi élelemre elég, és hiánycikkek. Sajnos, hogy országszinten nem jó fizetőkként vannak elkönyvelve, és a hajók nem szívesen utaznak azokra a partokra, ahova tudják szállítani azt a tetemes mennyiségű árut, ami az ottani éhes szájakat kielégíteni. Tehát óriási globál problémák vannak. Pár évvel ezelőtt igaz éhséglázadás volt Távol-Keleten, tehát ezek megvannak. Ehhez talán az Egyesült Nemzetek Szervezete, neki van a mezőgazdasággal és népélelmezéssel foglalkozó szakosztálya, szervezete, a FAO, ami globális szinten kellene ezeket lássa, és akkor úgy csoportosítsa. Na, de hát azt látjuk, hogy úgy, ahogy a gazdaságok is jó pár évtized kollektív működés után mindenki csak a saját maga útját akarja járni, jól vagy rosszul, ugyanez működik országszinteken is, és az az összehangoló, az az idealisztikus helyzet globális szinten messze menően nincs, országszinten messze menően nincs, még a kisebb közösségekben is az embereket nagyon nehezen lehet rávenni, hogy szövetkezzenek, a szövetkezetnek vannak modern formái, és akkor nem 50 hektárért tartasz egy kombányt, hanem veszel egy korszerű kombányt, 5 gazda veszi meg, és az 500 hektárnak fogja biztosítani az adatását, vagy az adott munkálatait. Erre még mindig nem vagyunk nyitottak, sajnos. Igen, és hát most erre adódik ugye még a szomszédunkban zajló háború, az egyik legnagyobb mezőgazdasági termelő ország a világon, akinél a termelés idén gyakorlatilag kiesett, vagy legalábbis nagyot csökkent. Így van, és ez most érződik meg, amikor normál piaci körülmények vannak, vagy úgymond korlát nélkül, nyilvánvaló, hogy ilyen mennyiségű áru nem szárazföldön, nem a levegőben, hanem vízen, tehát hajókkal szállítják el. Amikor egy ilyen konfliktus kialakul, és kontinentális vizekre nem tud kievezni biztonsággal egy ilyen hajó, és akkor derül ki pár hét, pár hónap alatt, hogy biza valahol már felemésztették a tartalékokat, és kezd pánik helyzet alakulni ki, ami a stratégiai élelmiszerellátást biztosítja. Tehát egy ilyen szereplőnek
a stoppolása rögtön megbolygatja a világszintű piaci helyzeteket. Elég, hogy egy másik példát hozok, amikor a Suezi csatornán keresztbe hajolt egy nagy szállítóhajó, és egy picit meggátolt azt a forgalmat, amit mi nem látunk közemberek, mi azt látjuk, hogy az úton hány autó közlekedik, de amikor elállta az útját a mindennap átutazó és adott kikötőkbe szállító hajóknak az útját, akkor bizony észrevettük, hogy megint hiány lett mindenből. A számítógéptől, a lisztig, az autótól, a fogaskerékig mindenből probléma volt, azért mert blokkálódott egy ilyen piaci forgalom. Igen, és hát most ehhez adódik hozzá, apropó ugye az ukrajnai háború, hogy amikor megnyitották ezt a bizonyos tengeri folyósót, hogy a szegény afrikai országokba szállítsák a gabonát, hát bizony a hajók a gazdag Európa felé kanyarodtak, hát a pénz az... Nem véletlenül a német kancellár volt az egyik, aki ezt a lobbit meg tudta tenni, hogy egy pár hajó tudjon kiúszni a megrakott áruval. Csak nem arra irányultak, amire kellett volna. Jó, milyennek mutatkozik az idei termés a mi vidékünkön? Volt egy nagyon száraz időszak valamikor a nyár végén, ősz elején, aztán egy csapadékosnak mondható ősz betakarítás, az amennyi termet meg tudott történni? Na most a határozottan a 2023-as naptári év mezőgazdasági eredményeit, azt döntően az aszály sújtotta. Tehát messze menően ez az év nem egy jó mezőgazdasági év, tehát nem várhatjuk a nagyon jó hozamokat. Egyes országokban igaz, olyan kijelentések hangoztak el, hogy az utóbbi évszázad legszárazabb, csapadék, hiányosabb éve volt. Na most nyilvánvaló, hogy a helyzet az nagyon differenciált földrajzi térségenként. Tény az, hogy itt az országban is nagyon sok hely, ország déli része, bánság, ahol gyakorlatilag főként az ősszel betakarító kultúráknál, amelyek a tenyész idejük kellős közepén úgymond derékba lett törve az aszály miatt, azoknál a terméskiesések drasztikusak, sok esetben zéró a termés, tehát a teljes befektetés az az egyenleg mínusz előjelű értékével azonos. Voltak helyek, ahol a termés 30-40%-kal kisebb, de ez a lehető legjobb helyzet. A nyári betakarítású, tehát a 2021 őszén elvetett kultúrák, amelyek már a nyári komoly aszályok előtt már úgymond befejezték tenyészidejüket, és terméskialakításuk megvolt, azoknál a terméskiesés nem annyira drasztikus. Tehát szalmás gabonákból viszonylag elfogadható, szokványos eredmények voltak, az őszi kultúrák esetében viszont sok helyen drasztikus a helyzet. Igen, hát mindenképpen azt hiszem, hogy új alapokra kell helyezni a mezőgazdaságot, és úgy tudom, hogy készül az országnak az agrár stratégiája, aztán majd meglátjuk, hogy mi lesz belőle, de mindenképpen szükség van a szakszerű mezőgazdaságra, ebben is segítséget nyújt a Szapiencia Erdélyi Magyar Tudományegyetem, ahol most már mezőgazdasági szakirányú képzés 20 éve van, ugye? Tágértelemben igen, 2002-ben indítottuk Marosvásárhelyen a kertészmérnöki szakot. Ha a szűk értelmezésben maradok, akkor 2015-ben csatlakozott Sepi-Szentgyörgyön a tanulmányi központban az agrármérnöki szak, és ez most már ott tart, hogy erdőmérnöki szakunk van, alapképzésben tájépítészmérnöki alapképzésünk, meg növényorvos mesterképzésünk. Tehát igyekszik a Szapiens Egyetem hozzátenni azt a pluszot, azt az információt, amivel ezt a szegmest és föl tudjuk zárkóztatni, a mai kor kihívásainak megfelelő felkészülést tudjunk adni nekik. Egy nagyon kis magyarázatot kell tegyek az előbbi kis mosolygásomra, amit biztos, hogy a nézők észrevettek. A stratégia készül, hát 30 éve ideje is. Nekem nemrég egy találkozón egy nagyon kellemetlen tapasztalatom volt, amikor egy ebben érintett személy gyakorlatilag a kijelentéseivel azt tudatosította bennem, hogy fogalma nincs, hogy mi az, hogy mezőgazdaság és hogy stratégia. És ez a személy egy ilyen vezető apparátusnak, állami apparátusnak, nem megyeinek, vagy városinak, vagy falusinak az egyik
jelenleg döntő pozícióban levő személye. Tehát lehet, hogy máshol az történt volna, hogy az ott ülők az asztalt az illetőre borították volna, és messze kisöpörték volna ebből a társaságból, amit az agrárágazatban dolgozók társaságának nevezek. Én nagyon remélem azért, hogy 30 év elég volt ahhoz, hogy lássuk, hogy erre szükség van. Tudtak is adatot gyűjteni 30 év alatt, vagy tudtunk adatot gyűjteni 30 év alatt, és tényleg ott egy nagyon ügyes, jó csapat az ország érdekeit, az itt élők érdekeit képviselő stratégiát tud kidolgozni. De amikor az adott személy ilyen elszólást tesz, tehát ő bevallja, hogy fogalma nincs ezen a téren, akkor hol állunk ezzel a helyzettel? Legalább annyi tisztelete lett volna, hogy burkolja ezt a dolgot, de amikor így nagyon felszabadultan ezt kijelenti, és ráadásul más ország képviselőt voltak, akkor kérdezem én, hogy milyen értelmi szinten van egy ilyen ember, tudatosul-e benne, hogy ő milyen autónak a kormánykerekét fogja a kezébe? Igen, hát most én mosolygok, legalább kimondta, amit tudtunk, vagy sejtettünk róla, nem tudom, kiről van szó. Én burkoltan fogalmaztam, és nyilvánvalóan ezt nem engedhetem meg magamnak, de bennem, mint az, aki a két kezével 20 hektáron gazdálkodik, az, aki tanult 6 plusz 7 évet ezen a szakterületen, az, aki jelenleg is tanít ilyen ágazatban, hát én azt szeretném, hogy ott nálamnál patinásabb emberek legyenek, olyanok, akik gyakorlak más országban, hogyha nem egy 100-200 hektáros farmnak voltál a vezető x évig, nincs, amit keres egy ilyen apparátusba. Nálunk meg elektromérnöktől, villamosmérnöktől, minden. Most egy picit úgy érezhet, hogy a pulzuson felment, ezért vagyunk mi olyan rosszul. Azért lehet tanulni, kell tanulni a mezőgazdaságot? Határozottan kell tanulni, mert azt tapasztaljuk, hogy az, hogy asszály van, vagy nincs asszály, abban mi túl picikék vagyunk, hogy beleszóljunk. Ehhez viszont alkalmazkodni lehet, technológiával is lehet alkalmazkodni. Növeljük a talajok szerves anyagtartalmát, javítsuk a talajok vízmegkötő képességét, öntözőrendszereket dolgozunk ki, szárazságtűrő hibrideket. Tehát most csak úgy kapásból egy pár példát soroltam, tehát lehet. Nem azt mondom, hogy teljesen ki lehet iktatni, és azt mondjuk, hogy nálam van minden információ, és az asszályt lesöpöm, nem. De az asszály sújtást tudom csökkenteni. Nem mindegy, hogy zéró termésem lesz, vagy a szokványos termésnek a 40%-a lesz, mert az is jóval több, mint semmi. Csak ezt el kell fogadja mindenki, hogy a mezőgazdasághoz komoly szaktudás kell, a szaktudás nem tölti senki a fejedbe, hanem ahhoz képezned kell magadat, rá kell szállnál 4 évet, hogy most a Szapiens Egyetemnek a marosvásári vagy sebiszentgyörgyi képzéseire, vagy a kolozsvári, vagy a jászvásári, vagy a Krajvai Egyetemre megy az ember tovább tanulni. Ez más kérdés. A lényeg az, hogy ehhez csak is szaktudással lehet közelíteni, úgy, hogy fenntartható legyél, gazdaságos legyél, és minden a maga kerékvágásának. Igen, és erre van jó példa. Holnap utaznak Gödöllőre a Szapiencia diákjai, az Agrovirtusra. Mi is ez tulajdonképpen? Így van. Én ezt egy nagyon nagy teljesítménynek ítélem. Pár éve Kárpát-medencei viszonylatban egy Agrovirtus nevezetű verseny indult el, ezt nyilvánvaló olyan csapatok, olyan egyetemi hallgatókból álló csapatok vehetnek ebben részt, amelyek mezőgazdaságot jól uralják, tehát általában agrármérnök, kertészmérnök hallgatók. Ez egy olyan verseny, ami hónapokon keresztül zajlik, kapják a feladatokat, küldik a megoldásokat, nagyon változatos, konkrét, tehát szimulálnak egy effektív farmnak a működését, nagyon heterogén tevékenység, amiben benne van a szolgáltatás, benne van a termelés, és ebben a versenyben, ahol több tíz volt, amikor százat meghaladó csapat szerepelt, ebben a Sepisztengyői Tanulmányi Központban tanuló agrármérnökök közül egy 4 fős csapat most döntőbe került, jelen pillanatban 7. helyen vannak, voltak a 2. helyen is, de már az, hogy az 10-ben benne vannak, egy olyan versenyhelyzetben, ahol a Magyarország történelmi múltú egyetemei benne vannak, ez egy óriási visszaigazolás annak, hogy a mi hallgatóink is egy kis egyetemen, egy 2015-ös múlttal rendelkező szakon is tudnak helyt állni, tudnak olyan válaszokat, olyan megoldásokat fogalmazni, hogy a bírálók fölfigyelnek erre, és úgymond díjazzák az adott rangsorolás során.
Sok sikert kívánunk nekik, önnek pedig köszönöm szépen, hogy itt volt dr. Nyárádi István, agrármérnök. Köszönöm még egyszer, hogy itt van. Én köszönöm szépen a lehetőséget. A nézőknek köszönöm a figyelmet, a Gyagási Levente vagyok, további szép délutánjuk legyen, viszontlátásra.